I'm happy. Boldog vagyok. Boldog vagyok. Boldog vagyok. I'm very happy. Nagyon boldog vagyok. Nagyon boldog vagyok. Nagyon boldog vagyok. Life is beautiful. Az élet szép. Az élet szép. Az élet szép. It fills me with joy. Örömmel tölt el. Örömmel tölt el. Örömmel tölt el. This day started off great. Ez a nap remekül indult. Ez a nap remekül indult. Ez a nap remekül indult. Everything is going perfectly. Minden tökéletesen alakul. Minden tökéletesen alakul. Minden tökéletesen alakul. I love spending this time with you. Szeretek veled időt tölteni. Szeretek veled időt tölteni. Szeretek veled időt tölteni. I'm balanced and happy right now. Kiegyensúlyozott és boldog vagyok most. Kiegyensúlyozott és boldog vagyok most. Kiegyensúlyozott és boldog vagyok most. It brings a lot of joy into my life. Sok örömöt hoz az életembe. Sok örömöt hoz az életembe. Sok örömöt hoz az életembe. Even the little things make me happy. Az apró dolgok is boldoggá tesznek. Az apró dolgok is boldoggá tesznek. Az apró dolgok is boldoggá tesznek. Right now, I feel happiness. Ebben a pillanatban boldogság tölt el. Ebben a pillanatban boldogság tölt el. Ebben a pillanatban boldogság tölt el. The feeling of contentment is within me. Az elégedettség érzése van bennem. Az elégedettség érzése van bennem. Az elégedettség érzése van bennem. Joy carries me away. Elragad az öröm. Elragad az öröm. Elragad az öröm. Everything is in place, and I feel happiness. Minden a helyén van, és boldognak érzem magam. Minden a helyén van, és boldognak érzem magam. Minden a helyén van, és boldognak érzem magam. Every smile of yours makes me happy. Minden mosolyod boldoggá tesz. Minden mosolyod boldoggá tesz. Minden mosolyod boldoggá tesz. Life's small joys make me happy. Az élet apró örömei tesznek boldoggá. Az élet apró örömei tesznek boldoggá. Az élet apró örömei tesznek boldoggá. I'm glad to be with you. Örülök, hogy veled vagyok. Örülök, hogy veled vagyok. Örülök, hogy veled vagyok. Happiness radiates from me. Boldogság sugárzik rólam. Boldogság sugárzik rólam. Boldogság sugárzik rólam. I'm happy. Boldog vagyok. Boldog vagyok. Boldog vagyok. I'm very happy. Nagyon boldog vagyok. Nagyon boldog vagyok. Nagyon boldog vagyok. Life is beautiful. Az élet szép. Az élet szép. Az élet szép. It fills me with joy. Örömmel tölt el. Örömmel tölt el. Örömmel tölt el. This day started off great. Ez a nap remekül indult. Ez a nap remekül indult. Ez a nap remekül indult. Everything is going perfectly. Minden tökéletesen alakul. Minden tökéletesen alakul. Minden tökéletesen alakul. I love spending this time with you. Szeretek veled időt tölteni. Szeretek veled időt tölteni. Szeretek veled időt tölteni. I'm balanced and happy right now. Kiegyensúlyozott és boldog vagyok most. Kiegyensúlyozott és boldog vagyok most. Kiegyensúlyozott és boldog vagyok most. It brings a lot of joy into my life. Sok örömöt hoz az életembe. Sok örömöt hoz az életembe. Sok örömöt hoz az életembe. Even the little things make me happy. Az apró dolgok is boldoggá tesznek. Az apró dolgok is boldoggá tesznek. Az apró dolgok is boldoggá tesznek. Right now, I feel happiness.
Ebben a pillanatban boldogság tölt el. Ebben a pillanatban boldogság tölt el. Ebben a pillanatban boldogság tölt el. The feeling of contentment is within me. Az elégedettség érzése van bennem. Az elégedettség érzése van bennem. Az elégedettség érzése van bennem. Joy carries me away. Elragad az öröm. Elragad az öröm. Elragad az öröm. Everything is in place, and I feel happiness. Minden a helyén van, és boldognak érzem magam. Minden a helyén van, és boldognak érzem magam. Minden a helyén van, és boldognak érzem magam. Every smile of yours makes me happy. Minden mosolyod boldoggá tesz. Minden mosolyod boldoggá tesz. Minden mosolyod boldoggá tesz. Life's small joys make me happy. Az élet apró örömei tesznek boldoggá. Az élet apró örömei tesznek boldoggá. Az élet apró örömei tesznek boldoggá. I'm glad to be with you. Örülök, hogy veled vagyok. Örülök, hogy veled vagyok. Örülök, hogy veled vagyok. Happiness radiates from me. Boldogság sugárzik rólam. Boldogság sugárzik rólam. Boldogság sugárzik rólam.